Szóval a szigorlatot követően majd Brenner Kolománnal fogok beszélgetni, de most Gosztonyi Gábor a PS alelnökével kezdünk. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Szép jó reggelt kívánunk! És a Mandiner újságírója csatlakozott ma reggel hozzánk, Kohán Mátyás, nem első alkalommal. Tudod, milyen a szigorlat menetet? Tied az első kérdés lehetőség. Jó reggelt kívánok! Üdvözlöm az alelnök urat és a nézőinket is. Összeköt minket, tanár úr, az, hogy mind a ketten végeztünk orosz szakot, ezért önnek is mond valamit az a közmondás, hogy hudája cseszkek, de annyi csivó jesz. Tehát, hogy sovány dolog a becsület, hogyha az embernek semmilyen sincsen. Ez jutott eszembe akkor, amikor hallottam azt, szerintem mind a kettőnk szerint nagyon szomorú számot, hogy 1205 pedagógus nem kérte, nem engedte a besorolását a státusztörvény alá. Csak hogy a státusztörvény elfogadása előtti néhány hónapban azzal volt tegye a közélet, hogy ők 5000-en lesznek, ön nyilatkozta nemrég a Népszavának, hogy 2000 felmondásról tud. Ön szerint használ-e az ügynek az, hogy a státusztörvény elfogadása előtt kifejezetten inflált és valósnak nem bizonyuló számokkal kampányoltak a státusztörvény ellen, nem csökkentette ennek a kifejezetten rossz, tehát kifejezetten káros eseménynek a közéleti hatását az, hogy sokkal rosszabbra számítottak az emberek? Jó, egy kicsit ketté bontom, jót kampányolni a NER szokott, mi adatokat, tényeket szoktunk közölni. Ha figyelembe vesszük azt, hogy abban a pillanatban, hogy megjelent ez a bosszú törvény, írásos első változata márciusban, onnantól számítva egészen augusztusig kifejezetten emiatt a készülő rendelkezés miatt körülbelül 5000 pedagógus hagyta ott a pályát, és ők nem nyugdíjba mentek, hanem sajnos elhagyták a pályát. Számháborúba bele lehet menni, sok értelme nincsen, az az 1205 fő, akiről Rétvári államtitkár beszél, az nem tudjuk ellenőrizni, mert amikor a társszakszervezetünk közérdekű adatigényléssel fordult a tankerületekhez, ők közölték, hogy nem állnak rendelkezésükre ezek az adatok, tehát fogalmunk nincs, hogy honnan szedte az államtitkár ezeket az adatokat, de ha azt mondjuk, hogy van valami valóság alapja, akkor is azt kell mondani, hogy a mi 2000-es jóslásunk egyáltalán nem áll ettől távol, mert itt 1205 olyan pedagógusról beszél, aki a tankerületekhez tartozott. Azért tudjuk, hogy az egyházi magán alapítványiskolákból is sajnos mentek el kollégák, és tudjuk, hogy nem csak pedagógusok, hanem pedagógiai asszisztens, gyógypedagógiai asszisztens, dajkák, illetve egyéb más nevelés oktatást közvetlenül segítő kollégák is távoztak, többek között például azért, mert meglátták azt a megalázó dolgot, hogy 25 év szolgálat után bruttó 8 forinttal emelik a fizetését. Hát egyébként én szerintem mindegy is, persze lehet vitatkozni a számokon, hogy 1000 vagy 2000 pedagógusról beszélünk. Egy biztos, hogy mindannyian szülőként is tapasztaljuk az iskolákban, hogy kevés a pedagógus, nem szaktanárok tanítanak szaktárgyakat, és sorolhatnánk. Egy biztos konkrét szám az van, ugye, hogy egyetlen budapesti tankerületben is több mint 100 ilyenfajta felmondás született. De összességében mondom, szerintem mindegy, hogy pontosan milyenek ezek a számok. Inkább a tendencia az, ami borzasztó, hogy nincs elegendő pedagógus, és nincs is remény a legutóbbi felvételi adatok szerint is, amelyek bár 70-80 ponttal is lehetővé tették, hogy valaki főiskolára kerüljön, de nem igazán vetítenek előre túl jó képet a jövőre nézve, hogy gyerekeink jó kezekben lesznek. Önök mit tudnak tenni annak érdekében, hogy azon ki, hogy elmondják és panaszkodnak, hogy mik a problémák, hogy ezen változtassanak, vagy arra kényszerítsék a kormányt, hogy változás legyen? Nézze, szakszervezetnek törvényes keretek között van lehetősége bármit is tenni. Az első és legfontosabb például az, hogy tájékoztatjuk azokat a kollégákat, akik vállalva mindennek az ódigmát a pályán maradnak, hogy egyébként milyen lehetőségeik vannak, és mit hagyhatnak a munkáltatóval szemben, vagy milyen lehetőségeik vannak a munkáltató különböző törvénytelen vagy féltörvényes intézkedéseivel szemben. Tehát egyfajta tudatos munkavállalóvá nevelést tudunk tenni. Illetve tulajdonképpen ezt már többször elmondtam, ez nem titok, bízhatunk mindig a kormányban, hogy valami olyan intézkedést hoz, ami ismételten a most egyelőre talán azt mondható, hogy egy kicsit a ellaposodás felé menő oktatásban dolgozók és az oktatásban érdekeltek ellenállását, azt ismételten olyan magas szintre fogja fölemelni, ami gyakorlatilag 2 éve tart. Tehát 2021. október 15-én voltunk ott először a sztrájk tárgyaláson, és 2 éve bármennyire szeretné a kormány azért teljesen elhallgattatni, illetve elsorvasztani ezt a mozgalmat egyáltalán nem tudta.
Sőt, itt most hadd utaljak vissza a diákok zseniális hétigenes kampányára, azért ne felejtsük el, itt közel egy hét alatt 115 ezer aláírást szedtek össze úgy, hogy viszonylag elég korlátozottak voltak a kommunikációs és egyéb más lehetőségeik. Ez is azt jelzi, hogy azért most már a társadalom is egyre inkább érzi, hogy óriási nagy probléma van. Látszik-e bármiféle dominóelv kialakulóban, tehát hogyha van egy-egy bátrabb pedagógus, akik viszont azt mondják, hogy így nem, eddig volt és nem tovább, akkor az ő bátorságukon felbozdulva, vagy az ő gondolataik mentén esetleg más tanárok is döntenek-e úgy, adott tankerületből, iskolából, hogy felállnak és más irányba fognak munkát keresni, mert ezt most már tarthatatlannak tartják. Tehát hogyha nem is számháborúzunk, de esetleg elindulhat egy olyan együttmozgás, ami most még nem egyértelműen látható, de ha kicsiben nézzük, akkor ott már érzékelhető. Ez folyamatos ez az elvándorlás sajnos. Nyilván vannak nagyobb hullámok, ilyen volt most a szeptember utolsó két hete, amikor ugye nyilatkozni kellett. Azt gondolom, hogy mindenki bátor, aki az oktatásban maradt, és aki elment az is, hiszen egyfajta bátorság kell ahhoz, hogy az ember választ egy hivatást, és úgy dönt, hogy azt a fajta megalázottságot, amit ez a rendszer rákényszerít, ezt nem vállalja. És igenis bátrak azok is, akik nem megalkuvásból és nem a rendszer iránti hűségből, hanem hivatástudatból maradnak, annak ellenére, hogy fölemelték a szavukat, és továbbra is fölemelik a szavukat az oktatás áldatlan állapota ellen, de ott maradtak az iskolákban, és igenis tanítanak. De hozzánk jöttek már olyan hírek, nyilván nem ezres nagyságrendben, hogy bizony októberben és már ebben a hónapban is vannak, akik fölállnak. Nem megkérdőjelezve ezt a hivatástudatot, de kérdés, hogy annak nevezhető-e az, amikor például testnevelő tanár tart fizika órát. Értem én a kényszer helyzetet, és hogy ilyenkor mondjuk elvárt a kollégától, hogyha a főnöke azt mondja, hogy legyen kedves befáradni a fizika órára és valamit ott produkálni, akkor ő megpróbálja ezt a legjobb tudása szerint megtenni. És ugye hallottunk most olyan visszhangokat elsősorban a szülőktől, hogy a szülők azt látják a kréta rendszerben, hogy meg lett tartva az adott óra. Csak aztán lehet, hogy évekkel később meglepődnek a szülők, hogy fogalmuk sincsen, de lehet ezt fordítva is megvizsgálni, ha a fizika tanárnak kell bemenni a tesi órára, akkor a gyerek azt se tudja, hogy fogjon meg egy medicin labdát, de ez akkor abban a pillanatban nem biztos, hogy ki fog derülni a szülő számára. Ezt én kevésbé nevezném hivatástudatnak, még akkor is, hogyha a jó szándék vezeti az embert. De itt a hivatástudat az, hogy a pályán maradok, és alapvetően a szakomat tanítom, az, amiről ön beszél, az egy olyan kényszer, amit a kormány igyekszik a legmesszebb menőkig eltagadni, hiszen egészen szánalmas próbálkozása az októberi statisztikai jelentésből, egyszerűen kivették azt a rubrikát, hogy betöltetlen álláshelyek száma. Úgy gondolják a NER-ben, hogy ha nincs adat, akkor nincs hiány. Egyre több egyébként a tudatos szülés, nem csak a tudatos munkaválóságról van szó, egyébként bizonyos tudatos szülői magatartásról is szó kell, hogy legyen, és egyre több szülő döbben rá, amikor megkérdezi a gyerekét, és mondjuk egy kérdéssel többet tesz, hogy megvolt a fizikóra, igen, és kitartotta. Ja, hát Józsi bácsi a testnevelés tanár, bár hozzáteszem, hogy ott a fizika gyakorlati oldalát esetleg meg lehet oldani testnevelésből, és visszafelé is, tehát ha valaki a medicinlabda megfogását mondjuk így elméletileg levezeti a gyerekeknek, akkor ha egyszer találnak egy testnevelő tanárt, akkor ezt átültethetik a gyakorlatba is, de ezek tényleg már csak ilyen kényszer. Irónia, egy kicsit azt gondolom, hogy egymás között dobáljuk mi is most a medicinlabdát, avval a céllal, hogy felhívni a figyelmet a problémára, hogy miről is beszélünk a gyakorlatban. Én azért rendületlenül folytatnám a szomorú számoknak a tematikáját. A másik szomorú szám, ami engem szintén megdöbbent így az egész oktatásügyi tüntetések kontextusában, a szakszervezetnek a reprezentativitása. Engem meglep az, hogy miközben egyébként a magyar pedagógusok bérhelyzete tartósan súlyos, és a magyar oktatás az módszertani, személyi és anyagi válságban van egyszerre, jóformán inkább évtizedben mérhető távlatban, de egyre súlyosabb mértékben. Aközben a köznevelésben dolgozó tanároknak a 6,1%-a gondolja úgy, hogy ő a PS tagjaként kívánja érvényesíteni az érdekeit. A másik szakszervezet ugye nem mondja meg ezeket a számokat, de 1,34% volt ez az arány akkor, amikor legutóbb megmondták. Miért van az, hogy amikor ekkora válságban van a magyar oktatás, akkor pont a tanárok ennyire kevéssé látják a szakszervezetekben a fantáziát, sőt inkább kifele lépnek belőlük, mint befelé. Ugye Magyarországon nem minden szakmában van ez, így a vegyészek között például a régiónak a legerősebb szakszervezetét sikerült összehozni. Így van, ott egy kicsit nagyobb a tudatos munkavállalói lét, a pedagógusoknál sajnos ez kevésbé figyelhető meg. Ellenben én egy kicsit megint elnézést, hogy vitatkoznék, nincs tömeges kilépés. A tavasz folyamán
a pedagógusok szakszervezete vezetése csinált egy olyan felvilágosító roadshow-t, amivel 10.000 kilométert utaztunk, nagyjából 40 helyszínen 3.000 emberrel beszéltünk személyesen, és csak ebben a másfél-két hónapban ilyen hirtelen felindulásból több mint 500 ember lépett be a szakszervezetbe, sőt, azt kell, hogy mondjam, hogy erre egy kicsit büszkék is lehetünk, jöttek olyan visszajelzések, kifejezetten azért alakult például alapszervezet egy iskolában, mert mi ott voltunk és tájékoztattuk őket. Az egész szakszervezetiség nem csak Magyarországon, hanem sajnos szerintem a világban is egy kicsit problematikus helyzetben van. Magyarországon a 33-4 évvel ezelőtti rendszerváltás olyan szinten individualizáltá tette a társadalmat, amiben nehéz megtalálni azt a pontot, amiben el tudják hinni a kollégák azt, hogy a közösségnek van ereje. De hál' Istennek ilyenre is van példa, elég kicsit most visszanyúlunk az év elejére, Szent Gotthárdi példára mindenki emlékszik, ott 32 pedagógusból 29 azt mondta, hogy nem veszi föl a munkát, ráadásul ők polgári engedetlenséget hajtottak végre, ott egy hétig tartott ez az akció, mind a mai napig tanítanak, mert azt mondták, ott voltunk, beszéltünk velük, azt mondták, hogy jelezték, ha bármelyiküket megpróbálják eltávolítani, akkor mind a 29-en menni fognak, és lámlám a közösségnek mégiscsak van ereje, mert ezt egyébként az a tankerület vezető, az a Szombathelyi tankerülethez tartozik, tehát az a tankerület vezető, amely számos, hát hogy mondjam, erőt intézkedéséről híres, ezt valahogy nem merte meglépni. Hogyan fordulhat mégis az elő, és lehet, hogy csak költője kérdésem, hogy azért a pedagógusokat, még ha mondjuk ez anyagiakban nem is mérhető, de azért mégiscsak egy megbecsült, intelligens rétegnek tartják az emberek, hiszen azért ők tanulnak azért, hogy a tudásukat továbbadhassák. Mégis a kormány tud azzal kampányolni, hogy az ő fizetésüknek az emelkedése az a brüsszeli pénzek függménye. Azt gondolják valóban a pedagógusok, elhiszik ezt egyáltalán, hogy a brüsszeli pénzeken múlik az, hogy a kormány nekik képes legyen fizetést adni? Tehát az, hogy ők kitartanak ebben a helyzetben, ennek a mikéntjét próbálom keresni ezzel a kérdéssel is például. Hát attól függ, melyik médiából tájékozódnak a pedagógusok, tehát aki csak kifejezetten a úgynevezett idézős királyi médiából táplálkozik, lehet, hogy elhiszi, azonban ezt tudjuk, hogy nem igaz, tehát ha valaki egy kicsit kilép a saját buborékjából és szétnéz, akkor két dolgot láthat, az egyik az október közepe tájékán került napvilágra, most először beszélnék a másikról, hogy nagyon sok olyan leendő EU-s támogatásnak a projektjét elkezdte előfinanszírozni a kormány, amire várják a pénzt. Ezt kifejezetten egyedül egyébként az oktatásban nem kezdte meg. Sőt, mondom, amikor október közepén volt egy olyan monitoring bizottsági ülés, ahol Rétvári Bence, nem tudom, hogy hirtelen felindulásból vagy tudatosan, de azt vágta egyébként az Európai Bizottságot képviselő emberek szemébe, hogy amíg az Európai Bizottság és az Európai Unió ezt az igazságügyi reformot nem hajlandó elfogadni úgy, hogy a kormány akarja, a pedagógusok egy fillért nem fognak kapni. Tehát kvázi azt kell mondjam, hogy a pedagógusokkal zsarolja az Európai Bizottságot a magyar kormány, és mindannyian tudjuk, hogy egyébként forintálisan a magyar költségvetés tartalmazná azokat az összegeket, amit a pedagógus béremelésre egyébként ez a kormány ígért. Tehát itt arról szól a történet, és ezt maga Gulyás miniszter valamelyik tavaszi kormányinfón el is mondta, hogy az Európai Unió a eddig meghirdetett óriási pedagógus béremelésnek nagyjából a 15%-át állná. Mi ezt többször mondtuk, hogy oké, de akkor kezdjék el finanszírozni a maradék 85-öt. Aztán, ha jön a pénz az EU-ból, akkor találtunk még plusz 15%-ot. De a 85%-ot akkor is meg kéne adni. Jelenleg most ott tartunk, hogy már a pedagógusok átlag fizetése az a diplomás átlagbérek 50%-a. Mit gondol végezetül, már csak egy percünk, hogy mi lett mégis ennek az alapvető oka, tehát hogy a magyar kormány hozzáállása az oktatás ügyhöz olyan, amilyen, miközben az egészségügyben meg tudtak oldani, mondjuk orvosi fizetések 100%-os emelését is annak idén, mint hogyha a külföldi más országok oktatás ügye jobban érdekelné, mondjuk az orosz történelemkönyvekben, vagy a svéd tankönyvekben mi szerepel,
mint a Magyarország helyzet, hogy tudatos-e és mi lett ennek az oka, hogy a magyar oktatás ügyét ennyire nem tekinti szívügyének a magyar kormány? Hát az a helyzet, hogy nem tudok a kormány fejével gondolkodni, tehát erre nem tudom a pontos választ. Nem tudjuk, tudjuk azt, hogy egyfajta ilyen autoriter társadalmaknak a kiépítéséhez hozzá tartozik a kevésbé kiművelt emberfőknek a sokasága, tehát nyilván minél képzetlenebb egy állampolgár, annál könnyebben lehet irányítani. Hogy ez a cél vagy nem, azt nem tudom, ezt alapvetően a kormány oldaltól kellene megkérdezni. Meg fogjuk tenni legközelebb, ha lesz vendég onnan is, aki eljön hozzánk erre a kérdésre válaszolni. Köszönjük szépen velünk! Köszönjük szépen mindkettőjüknek!